Banán. Sokáig élétás. Veletek egy. Nézd, Sok szerencsét, boldogság. fog pénzt kikőtt, tudsz jó, akkor felkérsz a hallat. Sokáig éljen jó. Sok szerencsét, mindenki legyen. Akkor majd nagy halapot, hogy jó ember. Román, komoly nagy halap. Tiszta zsír, jó ember. Jó ember. Alig bírjuk fogni, jó ember. Nézd oda. Szeretnék hozzá egy kis vizet. Egy kis bíjat. Itt a másik, jó ember. Ne csinálj minden egy kis. Bejött az élet. Gyere, Dani, egyétek ezt a szamat. Jó, szamat. Most vettel az autó, most hoztam. Adjak még egy sőt. Kámerát. Rá kell lakasztnom blinkerre. Hú, van ott a blinkert, jó. Hát ki kell húzni. Nem ott kell a kormit, a fiú, ezt kell. Akad rá, jó ember. Nyomd be a száját. Rá kell ráköpelni. Ha unnet. Halad, nyomd rá így a szájára. Szamauszó. Hát igen. Rátörítem. Nem. Nem rússel itt halál. Jó, párta. Nem treba. Ástott a Budás mit. Ne. Na, banik, az nem mennek. Hát csak ide tényleg. Elég. Ne félj. Hol van az a kamera? Ott van. Ja, nagyon mondta. Elszik alá, ne félj, jó van. Úgy kell alászni. Így kell alászni, zsaudarokot fogni. Meg füstöt haladni. Így tenni lehet. Odaadta sok pénzt a cigány, jó? Hiába négyen vagyunk. Hiába vagyunk itt, vagy 4-5 ember. 20 000 tehetünk. Nem van sokáig. Sok pünköstököt kívánunk mindenkinek, nem csak itt otthoni. Sok pénzt keressenek. Moráltekkel az Istenány. Ezt várta meg, Tomás. Csak nem hitted nekem. Bejött az élet. Bejött, hál' Isten. Utána megint nekünk a születésnapja van a cigány. Nem iszunk, csak egyszer egyet. Na, Csak eszünk. Egyszer Ha egyet. jöjjön enni, jó ember, jöjjön el! veletek együtt. Ha nem jön el enni! Jön, ha nem, elfelejtettem neki mondani, az elej fáj. Azt a Rubi, így fel nem tudja számolni, valamit akartál, mit tudod? Robi? Hát fiú. Jöjjön el! Mit 40 kilométer, Hát jó? gyertek el, akartam. Beszélgetni ma, Rá munkára. valamit most a hív.